vesszük. Kártyacsere. Hosszan nyomod az egyest. Igen, okézd le. Így van. Mondtam, hogy kös ki magad addig. Jó, vedd ki a kártyámat, úgy. Ja, csak így. Így told fel, így van, és úgy kihúzod. De a tálcát ne törd le, kettes szintén hosszan nyomod. Oké. És kidobja. Így, azt vedd ki, azt a tiédet tedd át abba, az egyes vezetőnek, így van. Oké, várjál, még beolvas. Picikét. Jó, most tedd be az enyémet is. De... Ja, jó, oké, belökted, rendben. Ezt majd mindjárt le kell okézni. Utolsó kivétel. Igen, ilyen mostanáig. Igen, nem. Igen. Csak így okézd le, kész a vezetésre. Hagyjad, ez nem kell tovább okézni. Most annyit csinálsz, hogy 1-es, 2-es rányomat kalapácsra. Így, még egyet. Így van. Így, még egyet. Így van, nagyszerű. Ebbe a tranzitba gyorsan be kell jelentkezni, tudod, hogy beszéltük, mert megcsinálom én. Pillanat. Azt mondja, hogy teljesen mindegy, mi a hely. Hivatkozási szám 1-es. Transport. Pótkocsi van mögöttünk. AA KC 442. Nagyon jó olajszintet megnéztük. Nincs sérülésünk. Ezt átteszem magánügyre, hogy ne kérdezősködjön már annyit. Na, navigáció gyorsan át kell nézni. Ugye, itt nézed, hogy a Prága felé megyünk. Ugye kerüljük alulról. Igen. A Prágában jó kis dugó van, ahogy látni. És Komutovnál megyünk át Németországba, a határon, és megyünk Chemnitz mellett, majd Chemnitzen keresztül kell átmenni. Jó? Na, Sándor, feladat a következő. Beállítottál mindent, széket, nem esik a fejedre semmi, megnéztél mindent, elpakoltál mindent, bezár minden, nem hagytunk kint semmit. A lámpát kapcsolod le, ezt kapcsolt ki. És ha úgy gondolod, úgy érzed, hogy minden fajn, akkor az pontosan, hogy tolni kell majd előre. Először is sebességbe rakjuk az autót. Így, tegnaptól elfelejtetted? Na. Irányjelző, nem index. Irányjelző. Én is becsattolom magam. És ha tekerjed, mert neki menjünk a patkának. És akkor mehetünk is szépen lassra. Nézed ott a falat, meg itt meg a személyi autókat, hogy ne vigyünk el magunkkal senkit lehetőleg. Próbálkozunk. Így van. Szépen csöröpöltünk előre. És majd szépen besorolsz a pályára. Ott majd figyelj, mert ott látod előttünk, ott áll az a autószállítós valami, és nyitva van az ajtó a kocsin. Nem kellene elvinni magunkkal. Hát reméljük, hogy bezárja, így van. Jó, szépen így. Betonra figyelj, jobb és bal oldalt is. Rövid gyorsítósávunk lesz. Tehát izomból kell majd gyorsítani. Majd ha kifordult innen. Irányjelző balra. Gyorsítsunk fel és vegyünk fel a tempót és soroljunk be. Tükröt figyeled? De 3 sáv van, arrébb tud menni, nyomjad a gázt neki, gyorsítsunk. Aztán engedem, mert ő sokkal gyorsabb. De arra figyelj, hogy ne a leálló sávon menjünk majd, hanem már menjünk fel a pályára, így van. Nagyszerű. Lesz most egy kis kolbászolás itt jobbra-balra, Prágánál, ablaktörlő, úgy van? Szuper. Na hát elég trógeridő lett így most reggelre. Tegnap egy kicsit jobb volt. Kicsit jobb volt a tegnap. 18 fokba jobb volt dolgozni, mint ebbe a nullába, hogy mennyi van most? 2. Lámpát felkapcsoltad?
Akkor kapcsolja a lámpát, úgy. Tegnap, hogy indultunk, Magyarországon egy pólóba, jó idő volt. Na hát akkor, Sándor, üdvözöllek a Deák Intertrans Kft-nél, első vezetésed alkalmából, első nemzetközi vezetésed alkalmából, itt Csehországban, Prága előtt. És a nézőknek mondom, hogy Sándor új kollega. Engem érte megtiszteltetés, hogy szintén őt is kicsit meg kell nevelni. Szintén 0 kilométeres sofőr, és úgy próbálgatja a szárnyait, hogy mennyit tudunk kihozni ebből. Úgyhogy ennek az eseményeit majd követhetitek nyomon. Most így elsőre még hogy nem sok esemény történt, autópályás vezetése volt még tegnap. Semmi extra tulajdonképpen, M1-es autópályától egészen a cseh határig kihozta az autót tulajdonképpen hibátlanul. Ugye még kicsit bátortalan, de fog az alakulni majd. És figyelj a navigációnak a jelzéseit, mert ugye most mi el fogunk menni, lemegyünk majd a pályáról, hogy a Prága alsó elkerülőjén fogunk menni a nulláson. Majd azt kell követni, jó? Hogy mit, hogy merre kell sorolni. Hát az idő, sajna, bocs mindenkitől a fényviszonyokért, meg a színekért, de tegnapi ragyogó napsütésben nem is gondoltam volna, hogy most meg havazni fog. De hát ez van. Három kilométer múlva megyünk rá a nullásra. Ez egy kis torlódás, látod a kiegészítő tábla jelzés, hogy lesz majd egy pici torlódás. Meg ott majd... Hát majd meglátjuk, hogy sikerül haladni. A mai cél még ma le kéne rakni. Hova megyünk? Chemnitzbe? Chemnitzbe. Chemnitz mellé. Le kéne még ma rakni, hogy ennek hogy fog összejönni a lerakás, azt még nem tudom, mert van időkapunk, csak az nagyon késői. Mi meg, ha minden jó megy, akkor 1 órára ott vagyunk. Úgyhogy rápróbálunk majd a lerakóra is. Hát itt fog, ez maradj ebbe a sávba. Nem kell menjünk se jobbra, se balra. És mit kell kövessünk? Nem a GPS, nem úgy értem, tehát a táblák után navigálunk, ugye nem a GPS után, a GPS csak segít. Ki van írva Pilsen felé. Lassítsd meg egy kicsit. Úgy szépen. Így. Tehát egyértelműen menjünk tovább egyenesen magyarul, és utána csinál egy ilyen visszafordítót. Azt szokták mondani az öregek, hogy télen jobb megtanulni vezetni, nem? Igen. Nyáron már kicsit könnyebb. Akkor. Vigyázz, mert érkezik jobbról egy teherautó. Egyet lesorolunk jobbra majd, mi is. Engedjed neki, hagyj jöjjön be. Úgy, mi soroljunk le egyet. Jobbra, persze, jobbra.
Nézd a navit félszemmel. Lassíts meg, lassíts meg, lassítsad, lassítsad, retarderrel. Egy-két kattanás. Lassítsad, lassítsad, mert csúszhat. Úgy, finoman. Így van, az szépen ráfordít minket a nullásra. Így van, lassítsad, fékezzél, úgy. Nem engeded az autót, így ne guguljon össze-vissza, mert nem jó nekünk. Ilyenkor nem kell kapkodni, az a lényeg. Tehát télen nem kapkodsz. Nincs hirtelen kormánymozdulat, nincs gázadás, nincs hirtelen fékezés, megcsúszik, kitörik, elszaladunk, nem fogod meg soha. Ezt tudod, beszéltük már, hogy ez egész másképp viselkedik, mint egy személyautó. Mások az elvárások vele szembe, máshogy kell vezetni is. Mutatja a navigáció, hogy 75 km, nyíl egyenes. Kamerákra figyelj, és sok kamera lesz Prága környékén. Jó, tehát a útviszonynak, útvonalnak megfelelő sebességet megválasztva közlekedünk, jó? És én addig, itt majd be kell sorolni egyet, nézd csak, menjünk be, irányjelző balra, így van. Nézd a tükröt, nem jön valaki, és még egyet besorolunk. Így van. Most vagyunk fent a nulláson. Majd ebből lesz D7, majd valamikor, nem sokára. Tempomatot kapcsolhatsz neki, ha gondolod, ilyen 80-83-85 környékén gurulhatunk, hogyha más jelzést nem ad a közút. Többieknek mondanám közben, hogy én megbeszéltem ugye Sándorral, hogy meg fogom egy kicsit interjúvolni, ugyanis, ha jól tudom, Sándor a rendőrségtől érkezett hozzánk. Jól tudom? Már pedig jól tudom, ugye már régóta tulajdonképpen ismerjük egymást, mi beszélgettünk egy párszor, de én arra kérnélek, hogy egy pár szóban légy szíves, áruld már el a többieknek, hogy mi volt a váltás. Nem az oka, tehát úgy, ami nagyon indiszkrét, azt nyilván nem, csak amit úgy érdemes tudni rólad. Hát lényegében nem titok, mert aki egy kicsit olvas a médiában, meg utána néz a dolgoknak, az mindenki tudja, hogy egyre kevesebben vagyunk, egyre több a munka, az éjszakázás, a stressz, a kiégés, és lényegében így nagyjából ennyi, mert nem véletlenül szerelnek le a 45-50 pluszos kollégák, 25-30 év szolgálati viszonnyal, úgyhogy mondjuk úgy, hogy a 2012-es 25 éves nyugdíjba vonulási lehetőség elvétele, az sok mindenkinek fájt, meg sok mindenkit fájóan érint, köztük engem is, mert ugye már csak 2 évem lett volna, de aki egy kicsit is belátja a dolgokat, meg utána néz a dolgoknak, az lényegében úgy is tudja, hogy ezt 60-62 éves koráig nem lehet csinálni, mert nem lehet. Tehát, meg ugye Isten igazából pénzügyileg se a csúcskategória, fogalmazunk úgy. Tehát azért jó, mondjuk mi már mások voltunk. De most kötetlenül beszélgetünk. Persze. Egy picit, jó? Közben nézzük az utat, beszélgetünk. Tehát ne is vedd figyelembe, hogy itt dolgoznak ezek. Csak úgy, mint a face-to-face beszélnénk. Persze. Hogy azt szabad megkérdezni, hogy 23 év? Igen. 23 év szolgálati viszony után mennyi volt a fizetésed? És milyen beosztásban voltál? Hát ügyeletes voltam, tevékenységre központban lényegében mi irányítottuk az egész megyét, egy pár ember napi szinten.
12-es váltásokban. 23 évnél most igaz volt januárban béremelés, de 23 évnél nekünk 393-95 volt a nettó. Most a januári... 3 év után 390 000 forint nettóval. Nettóval jöttem el. Aha. Felelősségtől. Most januárban volt egy kisebb bérfejlesztés, most olyan 4-30 körül lenne a nettó. Aha, tehát akkor az nem olyan túl sok. Hát, ha azt vesszük, hogy jó, keleten nem annyira, de nyugaton szerintem körülbelül bárhova besétál az ember is megkeresi ezt. Mármint Nyugat-Magyarországon. Aha. És akkor nincs stressz? És nincs stressz, nincs éjszaka, éjszaka, vagyis a legtöbb helyen nincsen, vagy ha úgy választunk, hétvége szabad, aha, stb. Van ember, tehát azért a civil cégeknél nem nagyon jellemző, hogy mondjuk ha elmennek ketten a sorról, mondjuk egy gyártósorról, akkor azt mondja a főnök, hogy annak a kettőnek a feladatát is neked kell csinálni. Ez a rendőrségnél ez egy kicsit másképp van. Tehát ott simán leosztják feladatokat. Hát azt tudom, mert ugye nyilván tudom, mert nekem is a fiam is rendőr volt, a vőm is rendőr volt, ők is most szereltek le, egész más irányba orientáltak, tehát tudom, hogy nagyjából mik az elvárások, mik az elképzelések, meg mennyi az annyi, amit dolgozniuk kell, meg amit fizetést kaptak ezért, tehát nem csodálkozok rajta. Még mindig azt mondom, hogy hivatásos szakmák valahogy nincsenek megbecsülve az országban, ugye? Jól értelmezem? Ugye nekem is ott volt annak idején, ugye majdnem 10 év hivatásos katonai viszony után. Én is tulajdonképpen abba az egy volt jó, mikor 2002-ben, vagy 2003-ban, valahogy így megemelték, megduplázták tulajdonképpen a fizetésünket. Igen. Én is, amikor felszereltem, ugye azzal kezdték, tényleg nagyon jó volt, hogy ha viszonyításképpen bele kell gondolni, hogy azóta mennyi volt az infláció, meg a drágulás. 2001-ben, amikor felszereltem, rögtön majdnem egy duplázással kezdtem, és ilyen 130-140 ezer netton volt. Így van. Tehát ami akkor nagyon jó volt. Így van, hivatásos állományban, honvédségnél ugyanígy működött tulajdonképpen. Egy kezdő őrmesteri fizetés. Én amikor annak idején azt az egészet elkezdtem 99-be, 98-ba, 99-be, akkor olyan 30-40 ezer forint környékén mozogott egy kezdő katonai őrmesteri fizetés. Tehát azért mondom, hogy... Ami egyáltalán nem nevezhető sok. Ha azt nézzük, most 22 év eltelt, 23, és mondjuk a 2,5-szeresét keresem, hát szerintem 2001-ben mondjuk egy bolti árakhoz képest nem 2,5-szeresére emelkedtek az árak. Hát ez így van. Tehát ezt nyugodtan ki lehet jelenteni. Picit lassíts meg, mert le fognak sorolni. Ezt nyugodtan ki lehet jelenteni. Úgyhogy, meg hát mondom, szerintem még nem is a fizetéssel lenne, mert mondjuk még a mi fizetésünk azt mondom aránylag itt keleti régióban nem olyan rossz, de rengetegen itt a 25 év elvétele miatt szereltek le. Mert ugye környező országokban elég csak Szlovákiát mondani, 15 év után is nyugdíjba lehet menni, igaz, sokkal kisebb nyugdíjjal, de 20 év után is, 25 év után is, 30 év után is, 30 évnél már 30 év tényleges szolgálati viszonynál már 100%-os nyugdíj jár. Nálunk ugye valaki felszerel mondjuk 20 évesen, vagy 19 évesen, 60 a minimum. 60 éves korában vonulhat rendelkezési állományba, ha addig majd a jogszabályalkotó nem gondol egyet, és azt is megváltoztatja, hogy 65. Aha. És azt lehet tudni, melyik kapitányságon szolgáltál? Hát persze, a Szabolcs megyei rendőrfőkapitányságon. Mert ugye a tevékenységjelentési központok, ahonnan irányítunk mindenkit, azok csak is kizárólag megyeszékhelyeken vannak. Tehát a Nyíregyháza. Hát na mindegy, úgyhogy most új irányba tereljük itt a dolgokat Sándorral. Megpróbálkozunk megint egy ilyen 3 hetes ciklus alatt úgy besűrítve mindent, amit lehet létező információt átadni.
neki. Figyeld, a kiegészítő táblát látod, nincs külön jelzés, hogy beajtani tilos, vagy hogy előzni tilos, hanem egyszerűen nem mehetsz abba a sávba. Tehát magyarul előzni tilos. Csehországnak a sajátosságai, meg ja, még alagút is jön. Tehát megpróbálok 3 hét alatt úgy besűríteni úgy minden lényeges, tényleg lényeges információt arra, hogy önállóan el tud kezdeni majd dolgozni, és keressél egy kis megfelelő pénzeszközt ahhoz, hogy a családottan tudjon boldogulni. Úgyhogy továbbiakban mindenkit nagyon sok szeretettel várok, kövessétek nyomon ezt a dolgot, hogy alakul itt az első szájpróbálgatások, hogy alakulnak a munkák. Remélem az idő kegyes lesz hozzánk, és valami jobb felvételeket is tudok majd készíteni. Hát meglátjuk. Trafipax 80-as tábla lesz majd. Úgyhogy csak nyugodtan, jó? Mert itt a helyzet sajnos egyre rosszabb, és mondom végig, tehát ilyen bundás kenyér lesz itt Chemnicen át majd. Ez még mindig Csehország, igaz, de csak szép lájtosan. Valamikor itt is határ volt, tudod, van amikor a határok, ugye a határellenőrzések elcsúsznak egymástól, mit tudom, 4-5 kilométerre. Svájcban is lesz majd olyan, hogy német oldalon bevámolsz, aztán mész 5 kilométert, aztán ott egy következő vámoz a svájci oldal. Sőt, lesz még attól rosszabb is, ahol sokkal többet kell menni. Például, ha egy Wolfurti határt kapsz, akkor ott ugye megcsinálod a vámot, és akkor Lustenau vagy Au, ez a 2 variációs lehetőséged van, ott kell majd bemenni, majd ezt a spedíción fogják mondani, hogy melyik határt használhatod, és az meg 13-15 kilométerre van az osztrák oldaltól. Tehát maga a vám nem ott van, ahol tehát a fizikai határ nem ott van, ahol a vámot csinálod, hanem 13-15 kilométerrel arrébb. Ez régen volt érdekes, amíg a tikettet, az LSV a tikettet csináltuk, mert akkor mindig pontosan kellett tudni, hogy melyik határon megyünk át, mert ugye azt a kilométerórást kellett felírni, ami ott vagy helyileg. És ugye te azt írtad be, de ő meg hozzátette, tehát hozzászámolt a svájci útdíjhoz azt, illetve bocsánat, levonta belőle, tehát rájött, hogy plusz 10-valahány kilométer. Nézd, csak lassítsál, ott nagyon kilóg valamelyiknek a hátulja. Valamilyen oknál fogva. Szerintem magat hajtani útra és nem fér be. Záró van a merci, forgalom. Nem számít, tehát ezekkel izék, tehát ilyen nagy autók, ezek nem foglalkoznak ilyenekkel, hogy záróvonal, meg ilyenek, az nem számít. Milyen jó kis zárt benzinkút. Hát na. Tehát ide nem nagyon kell tervezni, hogy majd megállsz itt egy pihenőre, mert nem lesz hely. Majd mutatok egy jó helyet a határ után, ahol biztos meg tudsz állni. Van egy kis étterem is, elég tűrhető a kaja. Mondjuk hamburgerezni tudsz inkább. Az már német oldal. Jó, szép lassan, nézd csak a szélét, tiszta hó minden. Ne vidd le, tartsuk balra. Jó? És még mindig cseh oldalon vagyunk. Lassan, lassan, nyugodtan. Mert mindjárt kiugrik majd a német vámos, vagy rendőrbácsi, és akkor integet itt neked, hogy akkor fiatalember legyen már kedves egy pénztárcával itt hátra sétálni hozzám, és a casting buszba majd meginvitáljuk. 8-a van, ugye? Igen. Egész nap. Azt mondja, hogy most van 3:11. Mondasz egy kilométer-óra állást nekem? Olvasod? 136-200 kereken. 136-200, oké. Lassan, lassan, lassan. Nem véletlenül vannak ezek a korlátozások, ugye? Meg hogy jelzi, hogy csúszik, balra tartsad, ne a szélén menjünk teljesen. Gyönyörű a környék, kár, hogy szaridő van hozzá. Hú, ez nagyon nem hiányzik.
Hát na. Mondom, csak nyugodtan. Fékezgessed, retarderre, finoman a retarderrel, nehogy elinduljon a fara. Mert akkor ugye az lenne a lényeg, hogy húzottál tenni megint az autót, azt meg ilyen időben nem biztos, hogy jó ötlet még gázt nyomni neki. Mert hogy még nagyobb hülyeséget csinálsz. És akkor biztos vagyok benne, hogy az első reakciód az lenne, hogy satufékkel rájössz a fékre, és akkor szépen ott a fenyőfákat megnézzük, hogy milyenek alulról. Az embereknek a 99%-a ilyenkor úgy döntene, hogy nyomja a féket, mint az állat. Holott a gáz kellene. Hát igen, amúgy utánfutónál is úgy van, hogy Tedd beljebb, nézd, csak a havon megyünk most már. utánfutóval is úgy van, hogyha bebicskázna, meg a szaras újjelosztás, akkor meg kell húzni inkább, mint hogy fékezni. Hát tulajdonképpen igen. Na, Hogy kiegyenesítsd. mindjárt megérkezünk a határra. Lassan. Ők se véletlenül állnak itt. Látod? Lassan, fék. Jó? Egy vészvillagot dobjál már ki neki. Jó, oké. Jó, álljunk meg itt mögöttük. Kézifékkel. Úgy. Oké, majd ha megy az előttünk lévő, akkor tudunk mi is haladni. Jó, csoroghat. Igen, megcsinálják a pihenőt itt előttük, a határ előtt. Valószínűleg a Merc is azt szeretné, hogy valahol beálljon, csorogjunk. Carlo után, nézd csak. Carlo bulgár? Van Carlo, aha. Carlo. Azt hiszem, valakinek a függvénye van húzva. És szépen becsorgunk itt a határellenőrzési pontra, mert kötelező áthajt, tehát nem is tudsz másfelé menni. Ha megállít a rendőr, akkor majd amit kér, azt majd oda kell neki adni, meg kell neki mutatni. De lehet, hogy nincs is kontroll, csak áthajtási kötelező. De ott állnak, látod? Tehát Komutov és Chemnitz között a 7-esnek a végén. 10 km/h. Hát ott áll a sok rendőr bent mi. Vannak egy pár. Szúrópróbaszerűen kivehetik a kamiont is, akár melyiket is, minket is akár széthetetik az autót, hát majd meglátjuk. De csak nem röntgeneznek, hagyjad már. Na, és figyelj, most itt nagyon szűken kell elfordulni a bódé mellett, úgyhogy amennyire csak lehet, tegyed így jobb oldalra, de ne, ennyire azért ne. Tehát úgy, hogy el kell ott csörögni, látod? Teljesen a bójáig. Így van, szép lassan elcsörömpölsz itt mellette, jó? Szedjed, kövessük, nézd a tükröt, Látom. nézd a tükröt, úgy. Nézd a tükrödet. Jó vagyok. Jó, és itt álljunk meg, hogy ott megállították a személyautót, mi meg szépen megállunk ott mögötte. Úgyis ki van írva, stop tábla, kötelező megállás van. Akár tetszik, akár nem. A néni majd fog integetni, hogy mehetünk-e, vagy nem. Szépen állj meg itt előttük. Mehetünk, ennyi volt. Mehetünk. Kicsit én húzom itt a bóját. Ott is van egy stop tábla. Aki jobbról érkezik, annak kicsit bátrabban. Nekünk kell megállni? Én vezetek, vagy te vezetsz? Hát Na, akkor kire vonatkozott az a tábla? Hát elvileg a... Nézd el a tükröt, nem érkezik valaki balról. Akkor go. Jó. Na. Welcome to Deutschland! Sándor! LKV, Maut. Hát, tehát ugye ki van írva Mító-tól, Maut, tehát az, hogy neked UD fizetési kötelezettséged van, még a bundáson is, a bundás kenyéren is, tehát, illetve hát az LKV-nak van. Most rá kéne nézzél ott a seles kütyere ott előtte, de elméletileg zölden kéne, hogy világítson. Úgy világít? Várjál. Állj, lassan. Befejezem. Úgy. Zölden. Aha. Nagyszerű, oké. Most már Németországban vagyunk. Megint más szabályok jönnek. A lakott terület. 30-as tábla.
Ott van a kiegészítő alatt a 22-től 06-ig, látod? Hiába csörömpöl a TomTom, nem 50-nel lehet menni. És csak a lavina a tetőről. 22-06 között kell 30-al, így van, akkor 30-at kell tartani, itt szépen az 50-kével. Én azt se értem, hogy ez pont fordítva kéne, nem? Hát gondolom azért, mivel lakóházak között mész, tehát ők itt éjszaka alszanak, ja, valószínűleg igen. Tehát itt elcsörömpöl egy kamion 50-nel, ami csörög, csattog, az valószínűleg fel fognak rá kelni. Igen. Ennyi. Úgy látom, ez Németországban nem a gazdag vidék, ahogy elnézem. Hát keleti oldalon vagyunk, tehát lesz a még cudarabb is, szép lassan csúszhat az út, nézd, csak ott állnak is előttünk. Gyerekek vannak az útszélén, odafigyelve, nem tudjuk, mit akarnak. Ráadásul mankóval van, az néni, nem is gyerek. Így van. Na most elég sok ilyen, hát ez a hány kilométert ér? 10-20? Hát 19. Az bolyó bundás kenyer lesz itt szépen Németországban. Utána meg pálya? A front, utána jön Chemnitz. Még Chemnitzen átverekeded magadat, az még érdekesebb lesz egy picit majd. Utána pálya, és úgy megyünk a lerakóra. Jó, de trógeridő van, Istenem. Nagyon. Na, itt annak a vámos bácsik. Ez most pont konkrétan két néni volt, de mindegy. A Zoll. Ezzel se keresek rosszul, biztos vagyok benne. És most azt kell majd csinálnunk, ugye? Kellene, hogy adni neki egy Deutschlandot valahol, ahol meg tudunk állni. Igen. De még csak menjünk nyugodtan. Majd ha nem sikerül, akkor mi megállunk az első lámpánál szoktam, vagy az első körforgalomnál. De nem muszáj hozzá fizikailag megállni, illetve meg kell állni, tehát fizikailag az autó nem mozdulhat, de tehát nem kell parkolóba kiállni, meg ilyen. Megállsz egy lámpán, egy körforgalom, nyomsz egy okét, szia, mehetsz tovább. Most az elvileg akkor Bundes, akkor ez 60, igaz? Így van, pontosan. Németországban 60 km/h Stunde. Pontosan. Beszélek én neked 60-ról, aki simán 80-kázni szokott rajta, de az simán. De azért bizony, hogyha van trafik, akkor elég keményen meg. Hát de én tudom, hol a trafik. Hát de itt náluk többnyire? Nincsen ez a kiállós trafizó. Van olyan is, van kiállós, de ő is tudja, hogy hol van a kiállós, tehát elméletileg. De azért nem, tehát én sem szoktam itt. Általában, ha hosszan kell menni bundás kenyér, akkor 70-kével szoktam csörömpölni, 65-70 környékén. Figyelj, ez bele van kalkulálva ez a szakasz, a navigációs úgy tervez, tudja, hogy csak 60-nal tudsz menni, ha egy picit gyorsabb vagy, akkor annyival rövidebb idő alatt érsz oda, de amúgy szar az út, nem kell rohanni, nézd meg, tiszta hó minden. Hát az, hál' Istennek. Úgyhogy ennyi. Most már figyelj oda, jó? És itt majd körforgalom balra, átmegyünk a pálya fölött, és utána megint körforgalom, megint balra, belőle, és egy benzinkút mellett, egy ÖMV-kút mellett kell erősen balra kanyarodni, és úgy jövünk itt a pálya szélén el. Majd ott mutatja, és ránézel a navira, így jobbra megyünk, így van, Spiez, látod? Szép lassan. Ott fogunk eljönni majd a tópartján is. Szépen nyugodtan, de azért ennyire ne fékezz meg, mert jönnek mögöttünk is, tehát ennyire nem szabad. Kicsit guruljunk, úgy. Vedd el az irányjelzőt most már tőle. Ugye, és mit beszéltünk? Körforgalomba irányozó végig balra. Nagyon szűk lesz, látod? Beereszted, kiereszted, ameddig csak bírod. Jó? Táblákra figyelsz. Balról nem érkezik valaki. Akkor engedjük el. Úgy kézifékkel álljunk meg, így van. Hogy menjenek. És ahogy szabad, mi fordulunk, jó? Nézd, nem érkezik valaki. Rád bízom, csináljad, de haladjunk, menjünk azért. Retarder ne fogja a kocsit. Úgy, látod? Mindig úgy hagyod a retardert. Engedd ki jobbra.
majdnem ütközésig, tehát majdnem sodorni kell itt a szalagkorlátot. Menjünk, forduljunk. Nem baj, ha felmegy, az nem olyan, tehát látod, nem éles a körforgalom belseje. Itt kimegyünk, irányjelző jobbra, így van. Második kijáratot, megyünk le a város felé. Balra teszed, úgy van, balra teszed, megvárod a Peugeot, mit akar. Jó, eljön. Így van, és jó szűk jó kis svájci körforgalom, látod? Itt szépen fordulunk vele. Mehetünk bátrabban is egy kicsit. Így. És itt meg ki. Így van. És ott a BP, MÖMV BP, bocsánat, ott előtte fogunk elmenni balra. Nézed? Lassan. Itt balra. Itt balra. Úgy. Nézed, jobbról nem érkezik valaki? Mert neki elsőbsége lesz velünk szembe. Így van. Jó nagy évbe. És most szép lassan, mert ez most marha szűk lesz itt végig. Jó, nézd, csak felkiáltójel is van, hogy figyeljél oda, mert marhára nem fér el két kocsi egymás mellett. Hopp, látod, már jön is szembe egy. Szépen meglassítod, megállsz itt a kocsik mögött, hagyj jöjjön el. Vagy ha el tud menni, akkor hagyj menjen. És egyenesen. Na, az első svájci lerakócs, anyukám. Azt már látom, gyöngyöződik a homlokod. Annyira nem. Annyira nem? Na várjál, majd mindjárt fog. Menjünk egy kicsit bátrabban, 60-as tábla van, 50-nel mehetünk nyugodtan. Úgy. De azért figyelj, nehogy érkezzen valakit, látod, nem látod be a kanyart, ezekre mindig figyelni kell. Hát na. Jönnek mögöttünk, de nem foglalkozunk velük. Lassan jön a személyautó. Ő is húzódik, legalábbis remélem, hogy lehúzódik a bátyja. Így. Ott most két sáv lesz, de látod, ez is elég szűk. Industria, ez kell nekünk, industria zóna. Maradjunk az úton, lassan. Nyugodtan, nem kell kapkodni. Így. Így. Ilyen éles kanyarokban mindig egy kicsit fékezd meg inkább, mert... És látod, mondtam, tehát nem volt kitéve ugye a méret, a magasság, tehát ilyenkor 99,9% átférsz alatta. Ha 4 métertől kisebb, azt jelzik. Tehát nyilván 3,9-es alá már nem mész be. Oké? Okay? Itt van egy ilyen kis szeméttelep, és van a mi a cégünk? Dietrich Isol AG, ki is van írva, látod? Dietrich. Lassan, mert patka van. Úgy, tegyed balra, ha elment a személyautó. Így. És majd itt, ahol a behajtani tudós tábla van, a másik, itt fogunk majd kijönni. Mi menjünk még egyenesen, vasúti átjáró volt, de mindegy. Itt fogunk majd kijönni. Ott, ahol a fehér Scania van, oda kell mögé beállni. Itt nagy ívbe, irányjelző jobbra, és ívbe fordulsz jobbra. Oké? Nagy ívbe. Így van. Fordulj be, ez az nagyszerű. És most tedd ki annyira balra, mennyire csak lehet, mert az épület előtt kell jobbra bekanyarodni. Oké? De úgy, hogy a személyautókra figyelni, mert ugye sodorni fog a pótkocsi. Tehát ott hagyjál legalább szerintem egy jó fél métert, hogy el tudjunk mellette fordulni. Menjünk.
Nézed a tükröt, irányjelző jobbra, így van, és itt sodorjunk befele. Szedje, gyerünk, mert elsodorjuk a másikat. Kicsit ilyen átlósan menjünk át rajta. Úgy, mehetünk még, menjünk. Ez az. Tedd be a két épület közé, nagyszerű. Jó lesz. Lassan, nézed a puttony bejön-e. Nézed, mert éles perem, minden itt van. Itt meg ilyen ívbe, ilyen S-betűbe kell elmenni. Így. Sövényt is figyeled. Figyeled a sövényt, puttonyt figyeled. Puttony is jó. Sövényt is kikerüljük. És itt van a stop tábla, itt kell megállni. Látod, fel van festve az aszfaltra, hogy stop. Nézed a tükröt, eljövünk-e? Itt a targoncás előttünk, portugál srác, jó gyerek, ő szerette a múltkor is. Így le, húzódj le elé. Oké? Megvárjuk a kézifék. Úgy, gyorsan mondasz nekem egy kilométert. 137, 175. Itt már villog a tábla, hogy kötelező kihajtásunk van, tehát ott van bent a kontrollparkoló, látod? Ott állnak bent a csávók. Még engednek a hegyre, mert van zöld lámpa is kirakva, úgyhogy még lehet, hogy fel is megyünk. Hát pláne, ha nem lesz kontrollunk. Tehát ennél a résznél legyél nagyon észnél. Hát itt már behajtani tilos van nekünk, és itt kötelező kihajtás van. Az mindig svájcin, vagy csak itt kodhatna? Tessék? Mindig svájcin, vagy csak itt kodhatna? Hát ezen kívül van még egy pár kontroll, ahol ki kell menjél. Mondjuk a San Bernardinón is van. Bocsánat, a San Bernardinón van még kötelező kontroll. A 13-as számú autópályán, illetve főúton, de ott nem mindig vannak ott. Itt meg mindig itt vannak. Érted? És ha bemész, tehát tényleg 30 km/h lehet max menni. Szavaztok! Minden jó. Még engednek. Ha minden jó megy, akkor még át is megyünk. Most nem érek rá, Sanyi. Most nem érek rá, Sanyikám. Bemegyünk. De figyelj, itt sem mindegy, hogy hova sorolsz egyébként. A papírokat vedd már elő, mert lehet, hogy el fogják kérni. És csak itt a WC meg a zuhanyzó, ingyenes. Itt volt egy jó kis étterem is valamikor, de hát az már nem üzemel sajnos. És látod, így kell állni. Ja, aha, megfordulsz a legvégén. És így kell, tehát hogy a lámpa enged, úgy mész fel a hegyre, a Gotthardra. És a kontroll az meg itt van valahol? Ott bent. Jó, ott bent. És itt ugye max 30 km, tehát 30-al lehetne menni, de ezért csak 10-zel megyünk, tehát na. Úgyhogy Sanyikám, üdvözöllek az első gotthardi kontrollparkolós áthajtásodon. Ezt is meg kell tanulni, hogy kell itt, mert sokat fogsz járni, úgyhogy muszáj. Én meg a Dígót nem megy itt elő, 18-al megyünk el. Hát 30-al lehetne, menjetek már, hát ne idegesítsetek már fel. És ott látod, ott állnak bent kontrollon. 1, 2, 3 autó is ott áll. Ez azt jelenti, hogy minket nem fog kivenni, nincs több hely. Csak ide behajtunk azok még, akik várnak. Így van, irányít, itt van a Daruvace. Ők fognak majd irányítani, melyik sávba kell sorolni. Megvárod, amíg zöld a lámpa, és akkor go. Így van. Tehát ott van, oda kell, ha integet a rendőr, akkor oda kell menni, látod ott? Aha. Ott a mérleg, lézerrel mérik a magasságot, szélességet, minden papírt oda kell nekik adni, kocsiról, cégről, transportdokumentumot, mindent. Azért engedtem el az ablakot, hogy nehogy integessen itt valamelyik, azt ne értsem, miről van szó. Ő terel ki. Hát akkor már integetett volna. De akkor már integetett volna? Aha. Akkor ő integet ki kontrollba. Igen.
Ő bemegy a parkolóba, itt van egy parkoló is. Aha. És látod, itt akármelyik sávban be tudsz állni. És ugye most nem állunk ki parkolni, mert még fölösleges. Menjünk át a Gotthardon, majd a másik oldalán kiállunk. Tehát ez is szabad parkoló, nyugodtan állhatsz itt, nyugodtan megállhatsz. Lehet parkolni, ott a WC, zuhanyzó, minden. Érted? És ahol zöld a lámpa, oda sorolunk. Hát majd valamikor elengednek, egyet jobbról, egyet balról fognak engedni. Van vízvételi lehetőség is. Most te mit csinálsz irányjelző nélkül, öcsém? Hát mert ott az rövidebb. Hát jó, de legalább tegyen már ki valami blinket, vagy valamit, na. Én értem, hogy az rövidebb, de akkor használja már, amit használni kell. És most akkor nekünk át kell menni a másikba, mert most az lesz rövidebb. Ráadásul most azt engedik. Na, ennyi. Szépen beállunk a sorba, és ahogy zöldre vált a lámpa, úgy megyünk. Ennyi. Vigyed, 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 vigyed! Úgy, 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 úgy! Egyenesen! Egyenesen, Sanyi! Kicsit jobbra! Nézd a... Nézd, tudod itt a fákat a tükörbe! Nézd az elejét is! Jó, oké, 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 oké! Engedjed hátra, és kezdjen el csipkodni! Kövessed, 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 Sanyi! Nem jó! Vagy éppen próbáljuk meg, gyere, gyere! Törjed! Törjed! Gyere, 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 jó lesz, gyere! Nézd el az a... Kövessed most már, kövessed, kövessed, kövessed! Tekerd azt a kormányt! Gyorsabban tekerd a kormányt! A másik oldalát is nézzed, mert azt nem látom. Ez már sok! Vissza! Előre egy kicsit! Előre! Így, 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 így! Még előre, gyere, gyere, bátran! Gyere, úgy! Jó, és most nézzük meg hátra, jó? És kövessed szépen! Ez az, kövessed, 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 gyerünk! Jó lesz!
Menjél, menjél, egyenesen most már, egyenes! Kicsit balra a pótkocsit! Balra a pótkocsit, úgy, ügyesen! Egyenesen! Sanyi! Egyenesen! Nem jó! Egyenesbe, egyenesbe! Úgy! Jó, oké, jó! Nagy ízbe! Szedjed, úgy, szedjed, nézed az orrát, elfordul a háta, jó lesz. Hát éppen, hogy elfordult a háta. Nagyon jó! Nézd a puttonyt! Nagyon jó! Így kell, ez az, szuper! Na, tudod, ez a fiú. Csak van egy fél méter volt fenn. Van. Igen. Annyi van. Látszik, hogy szint ülőkéken. Tehát nem. Vannak parkolók, tehát vannak ilyen kis kiugró parkolók. Tehát én is aludtam már itt fönt is, kicsit lejjebb is, a szint van tetején, és még mindig fölfele megyünk, látod? Pedig ez már 3000 fölött vagyunk. Érted? Öcsém, milyen templom beszélés. És ott vannak a kocsiknak. Hát, hogy is borgyottsának, mire nyugodtan ki tudsz állni, fotózkodni, kajálni. Van egy videó, mint van megcsinálva itt a vége. Egy kicsit lejjebb, ott jövünk el mellett a borgókon. Nyár volt, ez mégis a 0 fok környékén volt itt már. Most 6 volt, nem is olyan hideg. Szerintem már Svájcban se lesz melegebb, hogy átérünk. Hát de utána megyünk lefele, megyünk a völgybe megint. Csak már esteledik. Ez csak a lobbynak fogok, ez még az. Ez még kajakusz megálló van, baszki, hát de minek? Kinek? Úgy őszintén.
244. Ahogy valahogy. Ez mi a fasz csinál? Nem tudom. Ja, sétafika. Ja, még hóba sétált, mert ilyen izé van, lábra tehető ilyen lánctalpas, hogy adtak jó. Járnak ide. Jó, apám fassa, ha itt van már hova jutni. Mehetünk. Ótolom. Jaj. Egy kicsit megpihentetjük az autót. Jó. Ez ráfér. Itt van izé. Sándor fényképezget. Na Sanyikám, üdvözöllek az első Mont Blanc-i átkeléseden. Gratulálok hozzá. Igaz, hogy én vezettem, de... Na, szóval Európa teteje. Ott a Mont Blanc, ott előttünk, és csak az. Ez ugye a Simplon Pass. Ott hát egy 20 km durván. Az a Mont Blanc. Ugye Európa... Nem pontos a meghatározás, mert nem Európa teteje, mert az ugye hol van? Tudod, ott Oroszországot, az Ural egységben van. De na, mi azt hívjuk Nyugat-Európa tetejének, 4500 pár méter. És fent van a Scania, és feljöttünk megint. Jó, hűvös van. Úgyhogy ez ilyen. Csináltál képeket? Hol van a tahográfom? Itt van a tahográfom. Na, szóval a helyzet az, tisztelt Hölgyeim és Uraim, hogy kártyacserénél ugye Sándor itt van, igen. És ugye két vezetős az autó, nézzétek, csak ott a két kártya, szépen kivéve. Kártyacserénél az enyém 2027-ig érvényes, Sanyié meg 2025 végéig érvényes. Úgyhogy kártyacserénél az történt, hogy az enyémet egyszer csak beolvasta, aztán azt írta ki, hogy érvénytelen kártya, és kilökte. Aztán próbálgattam már cserélgetni, tologatni, jobbra-balra, nem történt semmi. Most itt vagyunk Svájcba, egy Scania szervizbe. Azt mondták, hogy 10 percre vegyük ki a tahográfot. Hát mondom, jó, akkor nincs benne tahográf egyelőre. És vezetés közben azt írta, folyamatosan, teszek be is képet nektek róla, hogy érvénytelen kártyával vezetés, vagy pedig kártya nélküli vezetés. Zörögjetek már itt ennyien, Úgyhogy 10 perc szünet következik, péntek délután 3-3-kor. Még ma meg kellett volna rakni, abból már nem lesz semmi. Úgyhogy ennyi, egyelőre. Tahográf kint. Még én sem láttam így szétszedve. Tessék, Scania. Így meg én sem láttam. Ennyi az egész. Aztán bedugják, megnézik, vagy jó, vagy nem. Fejlemények körül majd később, hogy mi lett a műsor vége. De viszont, ha letiltotta a kártyámat, akkor fogom, szétverem az egészet a fenébe. Akkor mehetünk haza. Kártyát csináltatni, meg ilyen apróságok. Így még...